Zökkenőmentesen kezdődött meg a nevelési év a Püspökladányi Egyesített Óvodai Intézményben. Az áprilisi beiratkozás is problémamentesen alakult, mondta el televíziónknak Balázsné Tóth Katalin, megbízott intézményvezető. El tudom mondani, hogy áprilisban megtörténtek a beiratkozások mind a 7 tagódánkban. Saját tapasztalatom szerint is zökkenőmentesen zajlott. A szülők több alternatívából választhattak. A legnépszerűbb volt a telefonos beiratkozás is, hisz a vírus időszakot éljük. És ezzel kapcsolatosan megjegyeztük a szülőknek, hogy az okmányokat ugye a gyermekekkel kapcsolatosan, hogy törvénynek megfeleljünk. Szeptemberben, mivel akkor nem láthattuk, akkor szeptemberben behozták, megmutatták az óvodapedagógusoknak, és így elkezdődhetett a tanév. A másik, a személyes beiratkozást is vállalt. Nagyon sokan, népszerű volt, mert ugye meg szerették volna ismerni az óvónéniket, mondjuk akkora lehetőség most nem volt rá a vírus időszak miatt. De a szülők maximálisan betartották az egészségügyi feltételeket, és mindent, ami a vírus körül kialakult, és feltétele annak a beiratkozásnak. A bölcsődei beiratkozásról csak annyit szeretnék még mondani, hogy az állandóan folyamatos, tehát az nincs kiírva egy túlig határ. Egész évben iratkoznak folyamatosan a gyerekek. Mind a 7 tagóvodánkban. Ugye a 21-es, 22-es nevelési évre már létszámadatokkal tudunk szolgálni. Összesen 548 gyermek iratkozott be erre a nevelési tanévre. Ebből 121 az új gyermek, tényleg nagyon sokan jöttek. A mai állásunk szerint 508 kezdte meg szeptember 1-től, és ez minden nap változik, minden nap gyarapodik a létszámuk a gyerekeknek. Az óvodai férőhelyek tekintetében az úgy alakult, hogy kihasználtságunk lassan eléri a 120%-ot. Ez egy nagyon jó arány. Itt az óvodákat is szeretném akkor elmondani. Nyitnikék óvodában 100-an iratkoztak, 96-an kezdték meg az óvit. Mezei Virágban 68-an iratkoztak, 63 kezdte meg az óvit. A Fészekben 46 iratkozott, mindenki megkezdte az óvit. Az Árpád utcán 47-en iratkoztak, 44 kezdte meg az óvit. A Szivárvány óvodában 54-en iratkoztak, 51 kezdte meg az óvit. A Napfényben 120 és 113 kezdte meg az óvit. A Katicában 113 és 95 gyermek kezdte meg. A Bölcsödét is szeretném, hisz ő is hozzánk tart. Ők 26-an kezdték meg a nevelési évet, és szeptember végére elérik a maximális létszámukat, a 29-et. Nagyon sok szülő vette igénybe ezen a nyáron az óvodai ügyeletet, mondta el a megbízott intézményvezető. Balázsné Tóth Katalin hozzátette, ez valószínű a pandémia alatt kényszerszabadságok miatt alakult így. A nyári ügyeletünk az egy kiváltságos volt mostani időszakunkra nézve, zökkenőmentesen zajlott az is. Az ügyeletet a Katica óvoda kezdte július 1-ével, ilyen még nem volt, 90 fölötti gyermek létszámmal ügyeltünk. Aztán követte a 2 hét, a július vége, augusztus elejé bezárás, majd a Napfény óvoda vette át az ügyeleti rendszerünket. Nem volt probléma az ügyeletben, nem jeleztek a szülők se, elégedettek voltak. Minden dolgozónk lelkire ismeretesen kivette a részét a munkából, és végezte a feladatát. És azt vettük észre, hogy elfogyott a vírus időszakkal a szülőknek a szabadsága, így nyáron kellett dolgozniuk, de ennek ez a rendje, ezért van nyári ügyeletes óvi. És ahhoz, hogy még ugye nyugodtan és kényelmesen töltsék a gyerekek ezt az időszakot, mivel 2 nagy óvodáról van szó, ezért mind a 4 csoportunkat megnyitottuk, hogy a vírus helyzetnek is megfeleljünk a törvényi hivatkozásnak, és hogy a gyermekek is kényelmesen, igényesen töltsék a napjaikat a nyári ügyeletben. Ugye a nyár az nem szokott elmúlni karbantartások nélkül. Ez hogyan zajlott most? Hát még minden évben igen nehéz, de minden évben más és más feladat hárul ránk. Ugye elmondhatjuk, hogy minden dolgozónk tesz az óvodáért, és csinosítja, szépíti, ez az óvónéniktől kezdve a karbantartó bácsinkát, tehát mindenki tesz azért, hogy szép legyen az óvodája és a csoportszabálya. De talán elmondhatom, hogy a legtöbb feladat hárul a konyhásnénikre, hisz egész nyáron végig főzik az egész nyarat, és ezt tudja egy háziasszony is, hogy milyen nehéz a nyári 40 fokban is dolgozni, és a karbantartó bácsik pedig őrájuk is, főleg kint, de bent is, de főleg kint, ugye ilyenkor kell a nyári játékokat rendbe tenni, balesetmentessé, igényessé, széppé,
új játékokat ugye elhelyezni, azt megfelelően balesetmentesíteni, tehát nagy feladat hárult mindegyikőjükre. Még most is folynak egy-két kis szépítés tendők, de a nyár folyamán ez mind meg lett oldva. Elmondhatjuk, hogy köszönjük a munkájukat, és mindenkinek köszönjük a munkáját. Balázsné Tóth Katalin továbbá elmondta, nagy örömére szolgál, egy kivételével az összes óvodapedagógusi állás be van töltve. Elmondhatnám idézőjelben, hogy elég síralmas volt nyár elején, mert több óvodapedagógusi állásunk volt betöltetlen. Most nyár végére mondhatjuk, hogy egyetlen egy van üres óvodapedagógusi álláshelyünk. Kettő helyet betölt két nyugdíjas óvónénink, akik már évek óta visszajárnak hozzánk, és örülünk neki, hogy teszik a dolgokat, pedig hát nyugdíjasként azért nem olyan egyszerű már. És minden állásunk betöltött, nyugodtan kezdhettük meg az évet, és ugye odafigyelve a legnagyobb kincsünkre, a gyermekre.